Hoztál ide vizet, Hoztam. Itt van, benne van. Nem muszáj Csepperről. Csepperről. Szép munka. Úgy csinálsz, te jól csinálnád. Annyira ügyes vagy. Mindenhova, belefölé, közé, mögé. Le kell feltöltleníteni. Fogjad, Boti, majd én hozom. Nem voltam én nekem. Egyedül lett a sértés. Oda menjél ott. Vedd már. Nézd meg milyen munkát végez. Állj oda nyugodtan, nem leszel véres. Nem azért. Gergő, látod? Állj oda nyugodtan, Mutasd nem meg, leszel ki dolgozik. véres, bazd meg. Esküszöm, ennyi volt egy fej. Így levágják a tiédet is, vigyázzon. Figyeld, most levágja azt. Így azt. Így a legjobb képes köszönjük. Honnan, ahol dolgozik? Gyere. Add ide ezt a geci. Add ide. Hello. Hallod, ez megy az internetre, ne nézzél már bele, jó? Ne hellózzál. Nyisz. Ennyi volt, egy lábszár. Lábszár. Most jön a másik. A combja. Itt van. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 másodperc alatt leakasztották róla. Ennyi. Sikít sertés. Nyúsz. Mehet. Jön a izéje. Bendő. Jön a bendő. Balta el van mosva? Simán. Hol fogja? Jó, értettem. Hazámat szolgálom. Vera, hogyha nézed ezt a videót, ne aggódj, sokan elmennek érted ma. Nem fogsz ott maradni Igaron. Karesz a húsokat vett fel, létszes, hogy majd meg tudja mutatni a családomnak. Lássanak ilyet legalább fényképről. Így van. Ma ez lesz az ebéd, ez a videó. Jó, légy szíves. Akkor átküldjem? Az öreget kell megkérdezni, nem a jércét. Az öreget kell megkérdezni. Abból lesz a háború. Kipróbáltam a tétét? A vidéken vagyunk bár. Már rajta lesztek ti is. Magadot is kamerázd meg. Na hát az nem. Már olyan. Az már büntetendő. Nem lesz. Nyúsz. Sasszi szali. Holnaptól szilikon beültetés, arcplasztikát, mindent vállalunk. Jó. Nyisz, nyúsz, nyasz. 3 perces videó lesz, az szét van kapva, bazd meg. Foxy a lábtörlőt, úgy szétszapta Gábor bátyánk itt a malackát. Malac. Kis röfentyű. Nyisz, nyúsz, nyasz, mehet, jó, kész, jöhet a következő. Aha, de a pestiek lássanak ilyet is, tudod, mert bazen környezetismeret, meg ilyen órák vannak, vagy biológia órák. Vegyünk ilyen iskolák, mert majd. Látjátok? Azért tartunk majd, mert a Boti föltartja a munkát. Rossz erre át. Azért megy ilyen gyorsan, mert tudom, hogy kell fogni. Megmondom a Frankót, hogy azért vesszük fel videóra. Jövő héttől mi is ilyet Pesten vállalunk, tudod. Megnézzük kétszer a videót, aztán megcsináljuk. 30 000-ért elmegyünk böllérkedni hétvégenként. Az jó. A Pesten ilyen árak vannak. Ilyen árak vannak? Szervezd le egy hétvégét.
30 000 plusz kaja, pianő. Meg autós üldözés. Autós üldözés. Na, itt jön a lényeg. Lehet most a kamera egy kicsit fröccsis lesz, de... Nyisz, nyasz, nyusz, nyasz, nyisz. Szép. Úgy, az, ahogy mutattam. Nagyon jó. Legközelebb is csináltad. Most már egyedül is csináltad, Gábor, hogyha nem vagyok itt akkor. Na de azért az ember mentős kabátba jött disznót vágni. Hát, ha újra kell érezteni. Valaki. Boti, anyád még szeret? Nem tudom, mert nem beszél velem már ilyen. Amióta mentős kabátba jársz öldökölni, mi? Azért, te nem, soha sehol munkavédelmet nem tanultál? Dehogy is nem. Orvosi Lifestyle, meg hasonló. Azért vagyok itt. Elmondjam a keverék összetételét a lifestyle-nál? Igen. Ebből vizsgáztam. A lifestyle-nak Ez is ugye, értek. igen, keverékét. Vicces hülyeskedsz, ez is értek. Hogy vele. Simán. A gumikeverék alapja a kaucsuk. Van természetes és mesterséges kaucsuk. A Igen. mesterségesnek van több fajtája. Igen. Izoprén kaucsuk, Igen. van a butil kaucsuk, Igen. akkor van a... Eddig kettes, igen. Milyen 2-es, 5-ösre vizsgáztam. Eddig kettes. Jó, igen. De egyébként akármit mondok, szerintem úgyis... Ott a finomsága. Jaj, de Kikapták belőle, mint Foxy a lábtörlőt. gyönyörű. Hozzatok izét, betétet, mert Extra ball. te ez még Hideget. vérzik, hallod? A vérzik, Ez bazd meg. lánydisznó Meg volt a volt? stukája. Lánysertés. Jaj, hopp, beleesett. Oda néz. Gábor bátyánk vágja, mint kanakocát. Jó, Gábor bácsi. Hello, hello! Köszönjük a segítséget, sziasztok! Kösz, hogy kipróbálhattuk a Szép TT-t. munka! Viszont nem hibáztak. Hova kell vinni? Oda. Ó, ott vannak a finomságok, jönnek ki belőle. Na ezt akartam ellesni, hogy ott megvágja, kipattintja. De aztán. láttad? Nagyon jó. Meg. Jövő héten én viszem le a disznó felé. Akkor én kinyalom Budapest. Valagát? Nem, azért nem menj Pestig. Vagyunk itt tényleg. Hisz, nyasz, nyusz. Ez már megint a zsák. Ninja. Zsákos Frodo. Ninja. Ott van, kijött belőle a frottítöröl között. Megvan a piros póló. TT Coupe. TT Suzuki. Kenya öccse. Szevasztok. Sejmes Imre is népzenéket. Hú. Rossz barátság nincs, a kevés pénz. Hol a zsák? A zsákot! Hát a A zsákot, Frodo! Hát megy bele a finomság! Ebből lesz a reggeli. Frodo! Hova mész, Frodo? Szevasz, csubuk! Jaj! Lemaradtunk. Látod? Fogtunk egy lepényhalat a sióba. Á! Szerintem, ha 1-6-os, akkor lehet el fog indulni. Veszed? Megjártuk Vigasz papa Romániát. Fölvetted, hogy a Jérca barátom mielőtt izét fogott? Ráját. Hol fogtál ráját ért? Ott a kis zsírszalonna. Boti lesz újra észre. Milyen büsző, hol van rajta? Figyeled, hogy hallod? Gergő, 9:38-nál van a videó, és már disznóból nincs semmi. 10 perc alatt szétkapta az ember a malacot. Na ez a nem semmi, öcsém, 9:47, húzzál bele, Gábor bátyám, 10 percre szét van kapva. Hopp, Ennyi. na, 10 másodperc. Kész. 4, 3,
2, föltartják, föltartják. Így egybe. Kész, 10 perc, kész a malac. Ennyi volt a röfi. Meghalt, eltűnt, el van tüntetve. Kész. Dolgozom.